Hello, sziasztok! Az én nevem Csaba, és ez itt a Dupla Klikk. A mai műsorban ismét egy autós rádiót fogunk tesztelni, ami szintén az AliExpressről érkezett, és aminek a különlegessége az, hogy egydines, de mégis nagy kijelzős, kamerát lehet hozzá kötni, és állítólag nem csak Android, hanem iPhone Mirrorlinket is tud. Úgyhogy gyertek velem a garázsba, és nézzük meg! Ez, ha lehet mondani, még a réginél is semlegesebb dobozban érkezett, mert azon legalább volt egy autó. Ezen meg abszolút semmi nincs. És mutatom az egységet. Ebben az az érdekes, hogy ez egy egydines egység, mégis ilyen nagy kijelzővel van. Viszont ami egyben hátrány is ezen a kijelzőn az az, hogy oda kell figyelni, hogy mi kerül itt fölé, mert ennyivel magasabb, mint maga a lejátszó. Bár úgy látom, hogy elég okosan meg van oldva, hogy ez azért nem megy egészen a feketéig, tehát vastagabb ez a fekete csík. Úgyhogy hát az majd kiderül, hogy hogy fog beletalálni. Ma, amit meg akarok próbálni rajta, az, hogy leteszteljük, hogy működik. Ehhez azt ígérték, hogy megy a Mirrorlink iPhone-nal is, Androiddal is. Most nálam androidos telefon nincs, de nem is az a lényeg, nekem iPhone-nal fontos. Úgyhogy most ezt egyelőre itt az asztalon fogom letesztelni. Van hozzá, mint ahogy mondtam, egy kamera. Nem lesz elég hosszú a kábele, most nézem, hogy 5 méter. Nekem alakul meg 6-20. Úgyhogy elvezetésekkel, meg mindennel az lesz az 10 is. Van vele egy távirányító, amit nem tudom miért erőltetnek annyira távirányítót autó lejátszóhoz. Mondjuk a lakóban lehet, hogy pont jól fog jönni, de egy kis autóban, hogy minek kell távirányító, az magas. Úgyhogy most bekötöm, és megnézem, mit tud. Melyiknek az alján van ez a kis puca, mindig ez az áram, mégpedig úgy, hogy a fekete a test, a piros ez általában a plusz, ami a kontakt utáni plusz, ez meg a sárga, ez az a permanent plusz, tehát ezen mindig kell legyen, hogy ne veszítse el a memóriákat, ezen csak kontakt után, és ez meg a mínusz. A többi ez elektromos antennának, meg ilyesminek, ami most minket nem érdekel. Úgyhogy, sőt, én most ezt összekötöm a pirosat a sárgával, mert hogy itt nekem csak konstant pluszom lesz. Így. Ez jön be ide alól. És akkor ez lesz a... Így. És akkor... Ez lesz egy plusz. És működik is. Nem emlékszem már, de igen. Érintőképernyős. Basic setup. Egészen jól működik az érintőképernyője, sokkal jobb, mint egy másikon, amit rendeltem régebb. Ügyes kis egalizere van. Phone link. iPhone. Ezt most össze kell csatlakoztatni kábellel. Itt igazából nem tudom, hogy melyik felére kell, próbáljuk az USB-n. Így.
és megjelent. Az a titok, és egyben nem is annyira jó dolog, hogy a hátsó USB-be kell dugni, úgyhogy hátulról valahogy ki kell vezetni egy kábelt a MirrorLinkhez. És lássuk például, hogyha elindítunk egy navigációt, és hát ez nagyon jól néz ki. Most meg arra vagyok kíváncsi, hogyha a telefont kikapcsolom, akkor az is kikapcsolódik, igen. Hát így meg ugye sok értelme nincs. YouTube videókat nem is akarja lejátszani. Azt mondja, valami nem működik. Csak kihúzom. Kihúzom, akkor működik. Ha bedugom. Hogyha rá van dugva, akkor nem is megy a YouTube. Aha. És a Waze az megy. Nem látom nagy értelmét. Tehát a telefonomnak nagyobb a kijelzője, és úgy is menni kell, akkor miért tenném ide át, hogyha ezt lekapcsolom, úgy már nem megy. Ennek így lenne értelme, hogyha lekapcsolnám, az meg ott marad. De nem. Eltűnik. Igazából tényleg még rajta van a fólia, de nagyon szépen megy az érintőképernyő ahhoz képest. Color mode. Itt ezt a színeket lehet választani. Most mondtam, hogy szépen megy. Red. Nekünk ott mondjuk ez most teljesen mindegy, hogy mire állítom, mert úgyis ki lesz húzva. De jól néz ki. Camera mirror, animation, driving. Jó. Sound setup. Ez is nagyon vagány. Background, háttereket lehet választani. Mindenféle nem létező nyelv van, de magyar nincs. Dátum. Kb. Ennyit tud. Kalendár. A kamerának Bluetooth. Az már minden lejátszó tudja. És akkor kipróbáljuk a kamerát. Ez a lila szál fogja aktiválni, hogyha a pluszhoz érintem. És lássuk. Tűrhető minőség. Lássuk. Sötétbe. Elég erősen világítanak amúgy ezek, és nem infrás. Lássuk így. A rádiónak nincs RDS-se, ugyanez a szar rádió, mint a régiekben, lehet menteni, de nem mutatja ki, hogy igazából mit hallgat, ami nem annyira 2022 már. Azt szeretem, hogy amikor kikapcsolod, akkor minden kikapcsolódik. Nem marad semmi úgy, mint a régin, hogy aztán meríti az akut. Egészen gyorsan bekapcsolt. Méretben nagyon kicsi, mint látjátok a háta. Hát egy olyan 8-9 centi, lehet még annyi se. Igen, megérte azt az 55-60 eurót, amibe került. A MirrorLink az működik, de nem sok értelmét látom, úgyhogy ha a telefont folyton be kell legyen kapcsolva, és a telefonon van egy sokkal nagyobb és jobb minőségű kijelző, akkor meg mi értelme lenne áttükrözni egy gyengébbre. Az
Az érintő képernyő nagyon jól működik, a kijelző minősége nagyon jó, nagyon feldobja az autót, a távirányítót továbbra is értelmetlennek találom, de alapjába véve megérte a pénzt, és hogyha ilyesmit szeretnétek, akkor tudom ajánlani. Hogyha esetleg még a használat közben kiderítek valami nagyon fontos dolgot, akkor azt mindenképp ide belinkelem. Egyelőre úgy tűnik, hogy ennyi. És hát, hogyha tetszett, akkor mindenképp iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!